So hi guys. A few days ago I was in Naples, Italy. So I decided to make you like a diary and tell you just some basic stuff. What did I do? I will read it out loud, and you can also read it on the screen. So I hope you will enjoy it. Let's start it. Hello! Szóval az úti naplóm. Nápoly napló. 2021. július 23-tól 26-ig. Július 23-a. Reggel megérkeztem Olaszországba. Elsétáltam a repülőtértől a belvárosig. Egy-két helyen nem nagyon volt járda. Találtam egy utcai piacot. A közlekedés érdekes. Volt, hogy átmentem a piroson. Volt lámpa, de azt hittem, hogy nincs. Mondom, itt erőből kell menni. Aztán sofőrcsaj mondta, rosszó, rosszó. Mondtam magamnak, hogy mégis mi a rossz? Hisz ez egy zebra. Aztán rájöttem, hogy volt lámpa, és piroson mentem át. Vettem glutén és laktózmentes péksütit. Valami elbetűs helyen. Később megtudtam, hogy Leopoldnak hívják. Az egyik csomag volt, ami kis sütikből állt, és azok marcipános tésztából készültek. A másik sima tészta volt, de rumos áztatásban. 11 fele nagyon meleg lett. A hostelhez közelebbi városrész szebben nézett ki. Volt egy óriási nagy templom is. És az utcákban a beugró udvarok nagyon jól néztek ki. Egyébként a város nagyon-nagyon koszos. Az utcán elkezdett hozzám beszélni egy idős művészbácsi, aki pont tegnap kapott kitüntetést. Végül meghívott magához, és sütött nekem halat, és megkínált a saját vörösborával. A halat, azt itt láthatjuk. Mindjárt kinagyítom. Nem sieti el, de szerintem a lényeget látjátok. Szóval itt a hal. A telefonszáma, ez egy kamu telefonszám, nem igazi. Plusz 36 5 75 489 37 73 637. Megnéztem a strandot és mellette levő parkot, de nem mertem fürdeni, mert a táskámat nem tudtam volna biztonságosan otthagyni a parton. Utaztam a metróval is. Elmentem a Leopold Bakery Franchise Senza Gluten shopjába. Micsoda szép magyar mondat. Isteni képviselőfánkot ettem. 2 is. Szóval magyarul ezt hívjuk képviselőfánknak. És egy nagyon hasonlót ettem, hogyha betölti a gépem, itt. Ez eléggé hasonló volt. Nem ugyanaz, de hasonló. Szóval 15 euró volt az archeológiai múzeum. Nem volt jó. Egyedül a nagyterem volt szép és monumentális. Itt Nápolyban amúgy minden épület monumentális. Este román sráccal és feleségével dumáltam, és boroztam a hostel kertjében. Egy román sráccal és a feleségével. Beszélgettünk üzletről, és adott pár jó ötletet a honlapommal kapcsolatban. A lényeg, hogy ne bonyolítsam túl. Július 24-e. Reggeli a hostelben. Holnapra foglaltam jegyet Pompejbe 15 órára. Elmentem Sorrentóba vonattal strandolni és megnézni a falut. A metró nagyon fura. Nem találtam se ma, se tegnap a jegyérvényesítőt. A jegyet sem az állomáson, hanem az állomás melletti boltban tudtam megvenni. A vonatút vége felé szarul voltam,
Gondolom a nagy melegtől és az utazástól. Mert ahogy leszálltam, már is jobban lettem. Sorrento egy szép tengerparti, meredek sziklára épült falu. A strandra akartam menni, de az összes privát strand tele volt. Főleg hoteleknek tartják a helyeket. Ristorante Sorrento. Gluten-free tábla kirakva, és gluten-free frutti di mare pizza. A pizza nem volt az igazi. A kagyló a héjában volt, és csak egy nagyobb garnéla volt a közepén, és az is a kittines páncéljában. Átmentem egy másik tengerpartra, ami ingyenes volt. 2 magyar csajba botlottam, és elkezdtünk dumálni. Ittunk közösen egy bárban, majd este ettünk is közösen egy étteremben. Gluténmentes garnélás spagettit rendeltem. Vettünk közösen egy üveg vörösbort. Új baseball sapkámat viszont ott felejtettem a székem, de csak a vonaton vettem észre, hogy ott maradt. Este, miután visszaérkeztünk Nápolyba a vonattal, vettem még egy pizzát a Pizza Vesziben. Hazafele nagyon nagy élet volt a városban. Sajnáltam is, hogy táskával vagyok, és nem ismerek senkit, így nem maradtam ott bulizni. Ez volt a Bulis utca címe. Via Santa Maria di Costantipoli, 7882, 8013 8, Nápoli, Olaszország. Ugye nem itt a július 25-e. Reggel 2 dán csajjal a hostelből sétáltam a városban. Beültünk inni 1-2 italt a városban. Vonattal elmentem Pompejbe, jó nagy és meleg, szétnéztem, érdekes, de azért nem maradtam 1,5 óránál többet. Kaptam e-mailt a Vizertől, hogy olaszországi sztrájk miatt lehet nem tudok hazamenni. Nem para, akkor maradok hosszabban. Ettem pizzát a Vesi étteremben, majd visszamentem a hostelbe, mert nagyon elfáradtam. Rövid pihi, majd este sörözés a dán csajokkal. Július 26-a. Reggel sietős összepakolás. Kicsit későre állítottam az órát, mert nem igazán hittem, hogy lesz repülés ma, de reggel csekkoltam a járatot, és nem marad el. Valószínűleg tömegközlekedéssel is kijutottam volna időben, de nem a járat előtt 2 órával. Nem akartam kockáztatni, ezért inkább taxit fogtam. Nem volt olcsó, 22 euró. So, thank you for listening. I hope you enjoyed it. If you haven't subscribed yet, you can do it now. And if you enjoyed the video, you can like it as well. I really appreciate it. And if you want to support my work, you will find a link for it in the description. See you soon. Sziasztok. Ciao.